Hát na jó, de bazd meg, be vagyok nyomva a röhögcsérni. De mi tudja? Ezek be vannak nyomva. A Trinyó beszél belőlük. Ja, dezignáltad a... ezek is kész van. Mára is jutott egy ilyen bazgás. Jön beszél ezeket. Kezdemre mindig az, hogy 19 000 volt. 19 000 mi? 19 000 kivel egy jobb kézzel van. Tibi jobbja. Blokkmarcsa. 19. Srácok, mit gondol most itt a sofőr? Menjünk egy ilyen lebújba, és itt hátul röhögcsétek. 4-en. 3 ülés. 3-nak a fél se látszik fel az autón. Hát csak az alja van benne. No, nem viccelj. Fúj, de is. Nyomorik úgy nézem. Ez megint nem fog tudni menni. Megint kirakjuk azt, hogy figyelj, amikor nem tudsz menni, akkor lerakok el egy kalapot, amit ott csettesz bot. Kidobom bazd. Itt kirakjuk itt középen. Menj át. Keveredj ki valahogy a buszsávból. Bejelentünk egyszer. Ez a végtelen történet. Csak ez az egy utca van tovább. Az is körbe-körbe visz. Minden gyalog simán elmenni minden. De milyen kicsi az a sofőr, nézzek akkor a volán. Azért, mert nem van ültetve a kocsi. A csámi 3/4-es. Ilyen kvázi. Ilyen Flintstone teker a kocsi alatt. Megint aztán egy angol szócsán, így is áll. Parasztok vagytok. Én is tekerek egyébként. Viszont megerőltetsz hozzá? Ne bassz, vért izzadok itt elő. Még te ott hátul röhögcsétek.